Sziasztok! Tegye fel a kezét, akinek még soha nem lopták el az autóját. Tehát akinek soha nem lopták el az autóját. Oké, akkor most azt tegye fel a kezét, akinek soha nem lopták el még a személyes adatait. Igen. Honnan is tudhatjuk. A GDPR küldetése egy rövid mondatban, hogy a felhasználó saját kezébe helyezi a kontrollt a saját adatai felett, és bár ez egy jogi entitás, számos informatikai vonatkozása is van, valójában alapvetően fogja befolyásolni a jövő információs rendszereit, és majd ezekre a kérdésekre szeretnék fókuszálni. Egy érdekes adat, 2005 óta a csak bejelentett adatlopások, azok gyakorlatilag elérték a 10 milliárdot, ehhez képest mi 4 milliárdon internetezünk. A kérdés tehát nem az, hogy ellopták-e az adatainkat, hanem sokkal inkább az, hogy úgy van, hányszor. És ennek egyetlen egy oka van, megéri. Ugye, hallottuk már talán többször is ma ezt a buzzwordot, hogy az adat az új olaj, ez tényleg így van. Az adatlopásokból származó károk mértéke tulajdonképpen összemérhető az autólopásokból származó károk mértékével, tehát ebből akkor az következik, hogy az adatlopás egy sokkal jobb üzlet, mert közben észrevétlen, nincs kockázat. 2017-ben hogy is néztek ki ezek az adatlopások? A támadók háromnegyede külső támadó, és a nagy részük szervezett hacker csoport. Ezek mögé sokszor több $100 millió cégek állnak, tehát itt egy komoly üzletágra kell gondolni. Viszont figyelem, a támadások egynegyedét belülről szervezték, vagy valamilyen belső kolléga közreműködött a támadásban. Ugye mondtuk, tudjuk, megéri, és nincs kockázat. Az áldozatok tekintetében élen járnak a bankok és a fintech cégek, mögöttük holtversenyben az egészségügy és az elkereskedelem, a sort a kormányzatok zárják. Úgy tűnik, hogy 2017-ben őket védték a leghatékonyabban. A támadási módszerek tekintetében még mindig élen a jelszavak, ennek értjük az okát, őket követik a kreatív hekkelők, ezután jönnek a vírusok, férgek, malverek, és elég jól teljesít a Facebook is, ugye tudjuk, hogy a Facebook logint elegendő egyszer feltörni, és a támadó gyakorlatilag mindenhol bejut, ahova a Facebookkal belépett az adott felhasználó. És akkor a miértek után picit nézzük meg közelebbről, amit a GDPR, a több mint 20 éves adatvédelmi irányelv rendeletté szigorított, újragondolt változata, amit a tagországok tovább finomíthatnak, szigoríthatnak. Tehát ezt úgy kell elképzelni, egy keretrendszer, egy framework, ami kötelező elemeket tartalmaz minden tagországra nézve, és azon belül egy pici mozgásteret kapunk. Magyarországon továbbra is az infotörvény lesz a mérvadó, ami a GDPR mellett hatókörét tekintve kiterjed még a 2016-680-as irányelvre is. És az a jó hír, hogy az adatvédelmi törvényünk az eddig is a világon az egyik legszigorúbb adatvédelmi törvény volt. Ebből az következik, hogy ha valaki komolyan vette a megfelelést az infotörvénynek, az adatvédelmi törvényünknek, akkor a GDPR-ra egy picit kevesebb dolga van. Viszont a rossz hír az, hogy aki viszont nem felelt meg az eddigi infotörvénynek, és erre sajnos elég sok a példa, és nem volt ellenőrzési gyakorlat mögötte, annak nagyon sok olyan új fogalommal kell szembesülni, amit a GDPR bevezetett és most már kötelezővé tesz. Ezek közül csak kiemelnék néhányat. Új elem az anonimizálás, az álnevesítés, illetve az általánosan korlátozott profilalkotás. Viszont nem új elem, csak valamelyest változik az adatvédelmi felelős kérdése, az adatfelejtés joga, illetve sokat emlegetett maximális bírság, ennek tulajdonképpen az értéke nem is változik, csak a mértékegység. Eddig 20 millió forint volt, most 20 millió euró lesz, vagy pedig az éves árbevétel 4%-a. A GDPR nem rejti véka alá, hogy részrehajló, a szegény felhasználók jogait védi a csúnya szolgáltatóktól. Valójában a felhasználónak, az érintettnek vannak jogai, az adatkezelőnek, illetve a szolgáltatónak pedig csak kötelezettségei. Nagy kérdés tehát, hogy akkor van-e valami előnye, bármi hozadéka a GDPR-nak a szolgáltatók számára. Európai megkérdezettek nagy része szerint előnybe fogják részesíteni a GDPR-nak megfelelő szolgáltatókat, úgyhogy a megfelelést, illetve az adatvédelmet érdemes lesz kommunikálni. És most nézzük meg a hogyant. Hogyan lehet ennek megfelelni, és azon belül is először azt, hogy
mit ne tegyenek a szolgáltatók. Hát először is szüntessék meg a rossz gyakorlatot, ne küldjenek marketinganyagot a felhasználónak a megkérdezése, a beleegyezése nélkül. Ne tárolják a személyes adataikat csak úgy, ne gyűjtsék olyan célból, amire igazából nincs felhatalmazásuk, illetve jogalapjuk. A személyes adatokat különösen ne adják át a felhasználó megkérdezése nélkül harmadik félnek, ne küldjenek hírlevelet a felhasználónak, amennyiben leiratkozott a hírlevélről, vagy bele se egyezett a hírlevélküldésbe. Ne tárolják plaintext a jelszót, azaz nyíltan, és különösen ne küldjék ezt el e-mailben, illetve a regisztráció nélküli felhasználók adatait tényleg ne tárolják. Egy szóval azt üteni nekünk a GDPR, hogy ne játszunk tovább a személyes adatokkal. És most nézzük meg, hogy mit tegyenek. Sajnos nincs dobozos megoldás, amit leemelünk a polcról, betesszük a rendszerünkbe és megúsztuk a problémát. A GDPR-t mindenkinek saját magának kell értelmeznie, és gyakorlatilag a folyamatokat a saját rendszerén végigvezetnie. Először is kezdjük azzal, hogy kijelölünk a cégen belül egy kollégát, akit akár adatvédelmi felelősnek, akár adatvédelmi tisztviselőnek hívhatunk. Nyilván itt a jogi aspektus ennek elég jól kezelt a GDPR-on belül. Maga a szolgáltató ismerje meg a követelményeket, tekintse át a meglévő folyamatait, hogy milyen adatot, milyen célból, hol, hogyan, meddig kezelést tárol, illetve hozza összhangba az információs rendszerét, az adatkezelését a GDPR által megfogalmazott, alapértelmezett adatvédelem, illetve beépített adatvédelem kérdéskörökkel. Itt el is érkeztünk a GDPR egyik legtrükkösebb pontjához, ugyanis a GDPR nem mutat bennünket részletekkel, különféle példákkal sem, konkrétumokkal, hogy mit hogyan kezeljünk és mit hogyan oldjunk meg. Kicsit nehezen konkretizálható, értelmezhető kockázatokról beszél, és majd a szolgáltatók vérmérsékletére bízza, hogy ezt hogyan fogják értelmezni. Viszont van lehetőség úgynevezett magatartási kódexek létrehozására, hogy bizonyos területeket esetleg konkrétizálni lehessen akár még például a szektoron belül is. Mindezek után, hogyha a szolgáltató valamilyen módon megoldotta, akkor készítsen az egész ügyről egy adatkezelési nyilvántartást. Összefoglalva, és talán így ökölszabályként kérjük a felhasználó hozzájárulását, minden esetben nincs más jogalapunk, valamilyen módon bizonyíthatóan védjük az adatait, és lehetőleg egy ellenőrzés során ezeket tudjuk is bebizonyítani. Mindez azonban költségekkel jár, és a megkérdezettek egyetértettek abban, hogy a megfeleléssel kapcsolatos oldalon az IT költségek rúgnak majd a legmagasabbra. Ugyanakkor a nem megfelelés oldal valószínűleg még többe kerülhet, a bírságot nem említem, sokat hallottunk róla. Talán amit érdemes még kiemelni, az a reputáció kérdése. Ugye esetleg hallottunk a 2012-es Yahoo incidensről, ami 2016-ban derült csak ki. Ezután a Yahoo-nak a részvény árfolyamai gyakorlatilag a felére estek vissza. Vagy éppen a másik ilyen, amit érdemes megemlíteni, a kártérítés, hogyha valamilyen adatvédelmi incidens folytán kár éri az érintettet, a felhasználót, akkor a szolgáltatónál lesz a bizonyítási teher, hogy bebizonyítsa, hogy milyen technikai, illetve szervezési intézkedéseket tett a kárenyhítés érdekében. És van egy érdekes része a GDPR-nak, nevezetesen nem csak a szolgáltatók számára fogalmaz meg alapelveket, hanem ugyanúgy hatóságok számára is, sőt, ennél többet is tesz, valójában megfogalmaz azokat a szempontokat, ami szerint majd adott esetben a bírságot ki kell szabni, viszont akkor ezt mi is megismerhetjük, és ez nagyon érdekes vetülete a GDPR-nak, és megközelíthetjük ezt teljesen a másik oldalról is, hogy vajon mik lehetnek azok a kockázatok, amiket igazából figyelembe kell venni. Most, hogyha ezeket egy picit jobban megnézzük, akkor az látszik, hogy ezek között vannak súlyosbító és vannak enyhítő körülmények, és a súlyosbítók között is a nagy része ezeknek a körülményeknek magatartásbeli, hozzáállásbeli kérdés, tehát pozitív hozzáállással, illetve azzal a döntésnek a meghozatalával, hogy meg akarunk felelni a GDPR-nak, ez már nagyon jól kezelhető. A maradék szempontok pedig jól kezelhetők különféle adatvédelmi technikákkal, ugyanis a GDPR-nak ez is egy újdonsága, hogy megnevez adatvédelmi technikákat. Ezek közül kettőt kiemelnék, a pseudonimizálás, illetve álnevesítés, illetve a titkosítás, amiket a GDPR jogi kontextusba is helyez, és ezáltal csökkenteni lehet a kockázatokat.
illetve van még két olyan adatvédelmi technika, az anonimizálás és az adatminimalizálás, amivel egyszerűen ki lehet vonni az adatokat a GDPR hatóköréből. Ez azt jelenti, hogy egy anonimizált adat az többé már nem személyes adat. És akkor picit nézzük meg konkrétabban is, hogy hogy néznek ki ezek az adatvédelmi technikák. A pseudonimizált adattól azt várjuk el, hogy egy hozzáadott információ nélkül többé már ne legyen kapcsolatba hozható az érintettel, és ezt az információt az adattól elkülönítve kell tárolni. Milyen technikák vannak? Például adatszeparáció. Az adatszeparációnál van egy személyes adatunk, és van hozzá egy érzékeny vérnyomás adatunk, amit összekapcsol egy valamilyen kapcsoló adat. Ha ezt a kapcsoló adatot kivesszük az adatbázisból, gyakorlatilag megszűnik a kapcsolat, és az a bizonyos egészségügyi adat egy nyers egészségügyi adattá válik. Vagy a tokenizálásnál, amikor az érzékeny adatot egy véletlenre cseréljük, és utána a véletlent a kapcsolattal együtt szintén elkülönítve tárolhatjuk a személyes adattól. Továbbá hash-elhetünk. Ugye a hash-elést talán többen is ismeritek, az egy olyan fajta algoritmus, kriptográfiai algoritmus, ami visszafordíthatatlanná teszi az adat kódolását, illetve van még a titkosítás, illetve egyszerű művelet, egy kulcsa és egy algoritmussal titkosítunk, illetve detitkosítunk adatot, erre majd még egy pillanatra visszatérek. Anonimizálás. Az anonimizálás, amit említettem, az a művelet, amikor kivolhatjuk az adatot a GDPR hatóköre alól, és a GDPR-nak van egy úgynevezett mindent vagy semmit elve, ami azt jelenti, hogy egy anonimizált adat az többé elvileg sem személyes adat. Tehát az érintettel semmilyen formában elvileg sem hozható kapcsolatba. És ez azonnal jelent egyfajta kockázatot, ugyanis bebizonyították, hogy több anonimizált adat együtt úgynevezett kvázi azonosítót képezhet, ezáltal visszakerül a személyes adat a GDPR hatókörébe, tehát az anonimizás önmagában egy eléggé komplikált terület, elég sokan kutatják, különféle módszerek vannak arra, hogy hogyan lehet jól anonimizálni. Nézzünk néhány technikát. Például suppression, picit szerencsétlen elfojtás fordítással egy konstansra cseréli a személyes adatot. Vagy éppen az általánosítás, amikor egy intervallumra cserélik személyes adatot. A véletlen torzítás során egy valamilyen vektorral egy bizonyos irányba eltoljuk az adatot, illetve vannak még különféle technikák, mint említettem, léteznek matematikai módszerek arra, valószínűség metrikák, aminek a segítségével bizonyítható, hogy tényleg az anonimizálás az adatbázison sikeres volt. És egy picit lehozunk a földre, nézzünk egy konkrét anonimizálási kockázatot. Ebben az adatbázisban Szabolcs és Kinga adatait látjuk, mind a ketten fertőző betegek, és anonimizálás után a következőt tesszük, az életkort egy intervallumra cseréljük, az utcát azt letitkosítjuk, és a nevet azt tulajdonképpen általánosítottuk. Azt gondolnánk, hogy ez alapján, az adatbázis alapján nem nagyon tudunk következtetni Szabolcs és Kinga személyes adataira. Ugyanakkor, hogyha a támadó rendelkezik azzal az előzetes információval, hogy a 19 éves Szabolcs benne van az adatbázisban, akkor ez alapján azt is meg fogja tudni állapítani, hogy Szabolcs fertőző beteg. Egy picit nézzük meg közelebbről a titkosítást. Valójában a titkosítás egy egyszerű művelet, van egy kulcs, van egy algoritmus, aminek a segítségével titkosítjuk az adatot, illetve detitkosítjuk. Ugyanakkor van itt egy kulcskérdés, az pedig nem más, mint a kulcs, az a titkosító kulcs kérdése, ugyanis a kulcsot az algoritmusnak mindig át kell adnunk, és az alkalmazások általában ezt a fajta technológiát használják, direktben levilik a kulcsot és a titkosító algoritmust, amivel egy probléma van, hogy akkor valószínűleg, hogy a támadó is el tudja érni, hogyha valamilyen módon hozzáfér az alkalmazáshoz. Emiatt a jó megoldás nem ez, hanem az, amikor ezt az egészet, magát a titkosító algoritmust a kulccsal együtt kiemeljük az alkalmazásból, ezt külön egy úgynevezett kriptomodulban kezeljük, és egy jól definiált interfészen tesszük elérhetővé, ahova mindenféle biztonsági funkciókat, logolást, monitoringot lehet majd hozzákötni. Gyorsan a reklám helye, a szólólapunkon az a kriptoszerver, amit találtok, az pont ezt a funkciót valósítja meg. És akkor nézzük egy adatkezelési példát, csak nagyon gyorsan, hogy körülbelül hogy is néz neki egy ilyen adatkezelés, illetve adatvédelem. Vegyük fel azokat az adatokat, amiket kezel a szolgáltató, nézzük meg, hogy milyen folyamataink vannak, és az egyes folyamatoknál ezeket az adatokat hogyan és milyen célra, meddig tároljuk, használjuk, foglaljuk ezeket egy táblázatba. Esetleg, hogyha egy adatbázison néznénk meg konkrétabban,
akkor itt a személyes adatokat pirossal jelöltem, amik a GDPR hatókörébe tartoznak. Mondjuk a munkahely és a beosztás adatokon végezzünk adatminimalizálást, ezekre nem volt igazából szükségünk, csak tároltuk, hát ha jó lesz valamire. A születési dátumot azt cseréljük ki egy intervallumra, az e-mailt tegyük át egy külön adatbázisba, illetve ha azonosító adatként is használjuk, akkor végezzünk rajta kulcsolt hash-elést és úgy tároljuk el. És azt gondoljuk, hogy gyakorlatilag végeztünk is, tulajdonképpen ez már GDPR-nak megfelelő adatbázis. Most lehet, hogy a szolgáltatók, ha ülnek közöttetek, azt gondolják, hogy nem vagyok én náza, hogy ilyen hülyeséget kelljen csinálnom. Ebben talán lehet is némi igazság, minden esetre valóban a GDPR, amikor adatvédelmi technikákról beszél, akkor ilyesmikre gondol. Ismét a reklám helye, használjatok Good ID-t, akkor mindezzel nem kell foglalkozni, és a Good ID minden belépéskor átadja a személyes adatokat, amire szükség van, a szolgáltatási esemény idejére ezeket nyugodtan el lehet tárolni, utána pedig tetszőleges ritmusban ki lehet törölni, illetve akár randomizálni. Egy szóval, hogyha Good ID-t használunk, akkor a GDPR-ral nem lesz probléma, a többi adatra pedig végezzünk valamilyen adatvédelmi eljárást, adatvédelmi technikát. És ne feledjük, minél útabb az adatbázis, mi annál nyugodtabban alhatunk. Köszönöm szépen a figyelmet!